Még mielőtt elkezdenénk, egy filmajánlóval élnék, a film címe magyarul A névtelen, az előzetesét ide beszúrom a leírás első sorába. Ez a film gyakorlatilag arról szól, legalábbis a nagy része, amiről ma én is ebben a videóban beszélni fogok. A most következő téma szerintem az egyik legérdekesebb az utóbbi videók sorában, hisz egy olyan emberről lesz szó, akinek a nevével az életünk során legalább egyszer biztos, hogy találkozunk, és ő nem más, mint William Shakespeare. És hogy felkeltsem az érdeklődést, több jel is arról árulkodik, hogy az európai irodalom egyik legnagyobb alakja gyakorlatilag sosem létezett. Olyan magas szintű irodalmi alkotást hagyott maga után, olyan kidolgozottsággal, olyan szókincsel, olyan magas történelmi, filozófiai, jogi ismeretekkel, orvostudományi ismeretekkel, amelyet a nyomok szerint maga Shakespeare nem is tudhatott. Ami még érdekes, és talán az egyik legérdekesebb, hogy hiába írt William Shakespeare több mint 37 színművet, és több mint 100 szonettet, a kézírása sehol sem lehető fel. Csupán, és ezt úgy kell érteni, ahogy most mondom, összesen 6 aláírás van, még ismétlem 6 aláírás van, ami azt bizonyítja kis túlzással, hogy ő tudott írni, és hogy ő valóban létezett. Viszont ez a 6 darab aláírás is rejt nagyon furcsa dolgokat, hisz a végrendeletében nem mindig ugyanúgy ír alá. Valamikor azt írja, hogy Wilm, valamikor azt, hogy William, valamikor azt írja, hogy Shakespeare, valamikor azt írja, hogy Shakespeare, és akkor, hogy ne húzzam tovább a szót, ebben a videóban William Shakespeare és az őt körülvevő furcsaságok lesznek a középpontban. Ebben a videóban megpróbálok amatőr szinten annak utána járni, és az most elsőre talán kicsit furcsán hangzik majd, megpróbálok annak utána járni, hogy létezett-e ő egyáltalán. Nagyon sok homály borítja Shakespeare életét, és ez a gyerekkorára is igaz, hisz gyakorlatilag nem lehet tudni egészen pontosan, hogy hol és mikor született. Csak azt lehet tudni, hogy 1564-ben megkeresztelték Közép-Angliában. Egy szegény családban nevelkedett, édesapja kesztyűkészítéssel foglalkozott, és ami a későbbiekben talán fontos lehet, hogy a szülei nem tudtak se írni, se olvasni, sőt a kis Williamet még csak nem is tanítatták tovább, hisz a szülők örültek, hogyha keményére futja, arra már nem volt pénzük, hogy a fiúkat tovább is tanítassák. William ezért a szabadidejét sokkal inkább a szerelemre, mint sem a tanulásra fordította. 18 évesen megnősült, és nem sokkal később már 3 gyerek boldog édesapja volt. Egyes vélemények szerint William párválasztása sem volt véletlen, ugyanis a 8 évvel idősebb Anne Hathaway elég gazdag családból származott. Azonban a boldogság nem tartott olyan sokáig, ugyanis Williamet orvadászattal gyanúsították, ami annak idején elég komoly vád volt, ezért William elmenekült a hatóságok elől, hátrahagyta a családját, és a városba költözött. Legalábbis erről szólnak a mendemondák, mert ebben az esetben sincs semmilyen hivatalos feljegyzés, és ezt az időszakot a történészek úgy hívják, mint az elveszett évek William Shakespeare életében. Az igazság az, hogy az első írásos feljegyzések csak ez után említik először Williamet, aki egyes feljegyzések szerint leginkább a színházak körül mozgott és próbált elhelyezkedni. Először csak a közönség lovait őrizte, később statiszta lett, majd nem sokkal később már színész, sőt ezután már színházi szerzőnek is felkérték. Innentől kezdve beindult a karrier. William egyre híresebb és híresebb lesz, színdarabokat rendez, színháztulajdonos lesz, és ezzel együtt persze egyre több pénzt is keres. Mindeközben, amíg William a városban bontogatja a szárnyait, mindeközben otthon egy hatalmas tragédia történt, ugyanis Hamlet Shakespeare, William egyetlen fia 11 évesen elhunyt. Ekkor az apában megszólal a lelkiismeret, hogy csak úgy otthagyta a családját, ezért hazaköltözik, hogy segítse a még életben lévő gyermekeit és feleségét. Bár azt azért hozzá kell tenni, hogy ebben az időben Bubópest is elég nagy kihatása volt a színházakra is. Magyarul a színházakat bezárták, Williamnek nem volt munkája ebben az időben, szóval volt ideje arra, hogy a családjával is foglalkozzon pár évet. Házat vett nekik, és ott segített a feleségének és a gyermekeinek is, ahol csak tudott, de a hitelesség kedvéért azt is hozzá kell tennem, hogy az európai irodalom egyik legnagyobb alakja nem épp az abszinenciáról volt híres. Nem nagyon vetette meg az italt, sőt az elmondások szerint elég sokat veszekedtek a feleségével emiatt, ezért William, mint azt már korábban is megtette, újra a városba költözik, belátja azt, hogy az apai szerep nem neki való, és egy kicsit talán csalódik is önmagában, megkérdőjelezi önmagát is. Ezt úgy értem, hogy egyes feljegyzések arról árulkodnak, hogy már bizony nem csak a nőket szerette. A városban megtalálta önmagát, és úgy dönt, hogy minden energiáját az írásba, és sajnos vagy nem sajnos az alkoholba fekteti. Még mielőtt rátérnénk arra a rejtélyes végrendeletre, először is muszáj, hogy néhány mondatban megemlékezzünk a halálának körülményeiről és a temetéséről. Nem hiába mondtam azt, hogy sajnos vagy nem sajnos, de minden energiáját az írásba és az italozásba fekteti, és ha bár halálának körülményei, okai mind a mai napig ismeretlenek, csak azt lehet tudni a haláláról, hogy egy elég görbe este után hirtelen meghal.
és annak ellenére, hogy William Shakespeare irodalmi műveit már annak idején is nagyon sokszor játszották a színházakban, és szinte mindenki nagyon jól ismerte a mestert, ennek ellenére a temetésén szinte senki sem volt. A feleségén és a gyermekein kívül és néhány közeli baráton kívül senki sem volt ott a mester temetésén, és ami a legfurcsább, hogy egy újság sem, egy hírlap sem, és egy kolléga sem emlékezik meg William haláláról. Olyan, mintha senki sem ismerte volna, miközben annak idején Shakespeare szinte az egyik leghíresebb drámaíró volt, az elsők között volt, aki az írásból élt, de a temetése és annak csekély résztvevői ezt egy kicsit sem tükrözik vissza, és mint mondtam, nem az a furcsa, hogy senki sem ment el a temetésére, hanem az, hogy szinte senki sem emlékezik meg róla, pedig állítólag nagyon sok embert ismert, akik úgy szint ismerték, de mint az látszik, szinte senkit sem döbbentett meg a halála, még annyira sem, hogy azt mondják, hogy jó barát voltál, William, ég veled. Ezen a képen a sírját láthatjuk, amelyre ő saját maga írta a sírfeliratot, olyan, mintha szinte készült volna a halálra. A saját sírjára a következőt írta: jó barát, Jézus irgalmáért tartózkodj attól, hogy felásd az idezárt port, áldott az, aki megkíméli köveket, és átkozott legyen, aki bolygatja a csontjaimat. Magyarul Shakespeare a sírfeliratán megátkozza azokat, akik megbolygatják a nyughelyét, és nem lehet tudni, hogy az átoktól való félelem miatt viszont azóta tényleg senki sem jut a sírhoz. És egyesek szerint ez egy nagyon nagy hiba. Ugyanis vannak, akik azt hiszik, hogy a sír kiásásával kiderülne az igazság, hisz lehet, hogy olyan tárgyak, vagy mondjuk egy levél van a sírban, ami minden kérdésre választathatna. És akkor most térjünk rá arra a bizonyos végrendeletre. Mint azt mondtam, és ezt amikor én először hallottam, egyszerűen nem akartam elhinni, hogy egy ilyen idézőjeles nagy ember, aki összesen közel 200 darabban járult hozzá az európai irodalomhoz, a kézírása csak 6 aláírásban maradt fent. Ezeket az aláírásokat látjátok ezen a képen, ezek közül én 3-mal fogok bővebben foglalkozni, viszont az szinte egyértelmű, hogy a 6 aláírás közül nincs 2 egyforma. Szinte mindegyik máshogy néz ki, és nem csak máshogy néz ki, hanem mást is tartalmaz. Mint azt korábban mondtam, William egy görbe este után vesztette el az életét, máig ismeretlen körülmények között, viszont ami érdekes, hogy a halála előtt ő 1 hónappal ír egy végrendeletet. Vagyis ha pontos akarok maradni, akkor azt sem ő írja, hanem csak lediktálja az ügyvédének, viszont a hitelesség kedvéért a végrendelet minden oldalát aláírja, csak az a baj, hogy minden oldalon máshogy ír alá. Az első oldalon érdemes megfigyelni, hogy a keresztnevét és a vezetéknevét egymás alá, majd a következő oldalakon már egymás mellé írja. Az első oldalon azt írja, hogy William Shakespeare, és a megkülönböztethetőség kedvéért engedjétek meg, hogy a továbbiakban is így fonetikusan ejtsem. A második oldalon már csak William Shakespeare-t ír, a harmadik oldalon pedig a már jól megszokott William Shakespeare olvasható. Számomra elég hihetetlen, hogy egy ilyen ember, akinek az élete az írás, aki gyakorlatilag abból keresi a kenyerét az egész életében, hogy ír, egy ilyen ember szinte ugyanazon az időben ne tudná leírni a nevét, és nem 100-szor, hanem csak 3-szor kellett volna ugyanúgy leírnia, hogy azok megegyezenek egymással. Nem ez az egyetlen furcsaság a végrendelettel kapcsolatban, amit, mint azt mondtam, halála előtt 1 hónappal íratott le az ügyvédének. Hanem az is furcsa, hogy szinte semmit sem hagy a feleségére. Azt írja, hogy a feleségemre hagyom a második legjobb ágyamat és a bútoraimat, minden más apróságot a gyerekeimre és azok leszármazottaira hagyok. Egy szóval sem említ meg ezen kívül semmi mást, sem azt a több 100 művet, amit írt, vagy azokból származó jövedelmet, az ingatlanait, a könyveit, semmit. Csak azt, hogy a második legjobb ágy és a bútorok a feleségéé, és minden más a gyerekeié. Több magyarázat is született utólag Shakespeare furcsa végrendeletét illetően. Az egyik az, hogy azért nem tesz említést a műveiről, az esetleges könyveiről, vagy a belőlük származó bevételről, mert feleslegesnek érezte azt, hogy könyvet hagyjon hátra a gyermekére és a feleségére, hisz ők úgysem tudnak olvasni, ezáltal úgysem tudnának vele mit kezdeni. A másik magyarázat pedig az, hogy a mesternek nem is voltak ilyen kéziratai és könyvei. Ezt a lehetőséget talán az is bizonyíthatja, hogy már többen is kutatásokat folytattak az ügyben már a 18. században is, és hiába kutattak át több könyvtárat, egyik könyvtárban sem találtak egyetlen olyan könyvet sem, ami a nagy mesteré, William Shakespeare lett volna. Hogy lehetséges az, hogy az az ember, akinek a művei annyi tudást és olyan szintű tájékozottságot tartalmaznak, és a művei és azok nyelvezete olyan választékosak, olyan kifinomultak, hogy lehetetlen elképzelni, hogy a mester soha egyetlen egy könyvet sem olvasott. Ráadásul azt sem szabad elfelejteni, hogy még mindig egy olyan emberről beszélünk, akinek a szülei kis túlzással analfabéták voltak, és a kis William már gyerekkorában otthagyta az iskolát. William Shakespeare a szonetteivel az angol nyelvet is újította. Körülbelül 3000 új szóval bővítette az angol nyelvet, a szókincse pedig körülbelül
30 000 lehetett. Egy átlagos ember szókincse 3 vagy 5 000 szó. William Shakespeare-é ez a szám körülbelül 30 000, és ami egészen elképesztő, hogy volt olyan műve, ahol 7000 szót csak egyetlen egyszer használt fel. Csak viszonyításképp egy magyar példa, a mesterséges intelligencia elemzése szerint szókincs tekintetében a legnagyobb magyar Arany János, akinek a szókincse körülbelül 22 000-re tehető. Még mielőtt rátérnék a lehetséges magyarázatokra William személye kapcsán, még néhány mondatban engedjétek meg, hogy összefoglaljam az eddig taglaltakat. Itt van egy ember, akit William Shakespeare-nek hívnak, akinek a nevét ma már szinte mindenki ismeri. Úgy tekintünk rá, mint az egyik legkiemelkedő művészre a világtörténelemben. A drámáit mind a mai napig játsszák szerte a világban, művei pedig mind a mai napig szinte tananyagok, mert olyan filozófiai, történelmi ismeretekről tanúskodnak, hogy vétek lenne ezeket nem tanítani. A valóság viszont az, hogy ez az ember még csak a középiskolát sem fejezte be, és semmi írásos dokumentum nem igazolja azt a lexikális tudást, amivel William teleszórta a műveit. A szakértők szerint a művei alapján körbe kellett volna utazni a világot, több nyelven is beszélnie kellett, hisz olyan információk vannak a műveiben, amit akkoriban ő, mint egyszerű parasztember, egy kesztyűkészítő fia nem szerezhetett volna meg, és amiket sehol máshol nem olvashatott, valamint egyes műveiben ráadásul még azt is bebizonyítja, hogy az orvostudomány sem áll olyan nagyon messze tőle. Ha csak a művei alapján kellene tanulmányoznia az író személyiségét, akkor nem William Shakespeare kapnánk eredményként. Hisz William nemhogy más országban, de még csak Londonból sem nagyon mozdult ki, és nem beszélt sem franciául, sem görögül, sem latinul. Ráadásul az is biztos, hogy nem ismerte az akkori királyok szavajárását és belső titkos információit. Ennek ellenére a műveit ezekre a titkos információkra építi, amiket amúgy néha még a közönség sem értett. Viszont ma már tudjuk, hogy egyes viccek, amelyeken a közönség nem nevetett és nem is értett, ezek a viccek titkos belső információk voltak, amelyeket nem lehet tudni, hogy vajon hétköznapi emberként honnan a fenéből tudhatott. Van, akik szerint az sem véletlen, hogy Shakespeare életében elég sok kérdés van, és van összesen 11 év, amelyből egyetlen egy darab említés sem esik róla. Mintha ez alatt a 11 év alatt szinte nem is létezett volna, ugye ezt hívjuk az elveszett 11 évnek. És aki esetleg azt hinné, hogy ez akkoriban a 16.-17. században ez teljesen természetes volt, az nagyon nagyot téved, ugyanis már akkor is elég sok feljegyzés született, ráadásul, mint mondtam, abban az időben Shakespeare neve elég ismert volt. Viszont a személyét nem nagyon ismerték, szinte alig látta valaki. Elég visszahúzódó életet élt, és ami szinte hihetetlen, legalábbis számomra hihetetlen, hogy egyetlen egy feljegyzés sincs arról, hogy valaki úgy írja le, vagy úgy említse meg őt, hogy találkozott is vele. Magyarul senki sem írta azt, hogy tegnap összefutottam Shakespeare-rel a színház előtt, senki sem írta azt, hogy tegnap láttam őt, ahogy épp elsétált mellettem, senki sem írta azt, hogy mondjuk jó volt vele tegnap találkozni. Mindemellett, hogyha megvizsgáljuk az életét és ezzel együtt a róla készült beszámolókat, azt érezzük, és ez nagyon furcsa, azt érezzük, hogy nem igazán érdekelték a művei. Márpedig szerintem, ha valaki a sajátjának érzi a műveit és azt látja, és ez is egy konkrét eset, ha azt látja egy szerző, hogy a darabjait egy nyomda kinyomtatja és pénzért árulja őket, amiből saját maga egy árvacentet sem keres, ezt látva minden szerző kivétel nélkül azonnal felháborodna, viszont Shakespeare, ő nem így tett. Látta, hogy pénzért árulják a műveit, de még csak fel sem szólalt ellene. Gyakorlatilag kis túlzással magasról tartta a műveit, de lehet, hogy csak rendkívül magabiztos volt, és tudta, hogy a szonetteit hamarosan az egész világ ismerni fogja. Fontos újra kihangsúlyoznom, hogy a művei csak nyomtatott formában maradtak meg, és mind a mai napig nem maradt a 6 aláíráson kívül semmi más, amit William a saját kezével írt. Ellentétben a kortárs szerzőkkel, is hadnak helyen felsorolnom őket, mindenkinek fent maradtak a kéziratai, a jegyzetei, a könyvei, a naplói, volt, akinek még saját könyvtára is volt. Ezért is furcsa, hogy amilyen nagy ember volt, olyan nagy a homály Shakespeare élete körül. Az a kérdés, hogy ki is volt Shakespeare, csak akkor állja meg a helyét, ha az előbb elmondottak akár csak egy kicsit is elbizonytalanítottak bennünket. A későbbiekben visszatérek még pár személyes véleménnyel a mester kapcsán, de most lássuk, hogy milyen elméletek születtek William Shakespeare valódi arcát illetően, és hogy kinek lett volna érdeke az, hogy William Shakespeare álnéven tevékenykedjen és írja a szonetteket, mindezt olyan hitelesen, hogy a nyilvánosság egy percig se kérdőjelezze meg a művek mögött rejtőzködő szemét, vagy személyeket. Nem hiába használtam a többes számot, ugyanis egyes feltételezések szerint a műveket látva ezeket nem egy ember írta, mert mint azt mondtam, olyan mértékű szókincs és ismeret szerepel Shakespeare műveiben,
amely arra enged következtetni, hogy ezt már bizony nem egy ember írta. Egyébként abban az időben szokás volt, hogy többen is írtak egy adott művet, majd később csak egyikük neve szerepelt a szerzők között. Simán lehet, hogy a mester együtt írta a műveit a barátaival, amelyeket később saját néven adott ki, viszont akkor a többieknek úgyszint jár az elismerés. Friss hír egyébként, hogy egyes kiadók ezt ma már szinte tényként kezelik. Shakespeare egyes műveit már úgy nyomtatják, hogy a műveit William Shakespeare nem csak maga írta, hanem társszerzőket is megneveznek, gondolok itt például Christopher Marlowe-ra. És mi mindenre jó a mesterséges intelligencia, Christopher Marlowe műveire ráeresztették a mesterséges intelligenciát, és az az eredmény jött ki, hogy Christopher Marlowe költői jegyei egyértelműen felelhetőek Shakespeare műveiben. Azt még nem tudják, hogy Marlowe-ot Shakespeare miért nem említi meg, és azt sem lehet tudni, hogy ők hogy dolgoztak együtt. Minden esetre ez az eredmény egy kicsit megkérdőjelezi a mester hitelességét, de William védelmére szóljon, hogy ekkor még amúgy senki sem foglalkozott nagyon a plágiummal. Ebben az időben a szerzők előszeretettel használták és vették át barátaik írását, és az sem volt ritka, hogy csak egy görbeeste után összeültek és közösen kitaláltak egy művet, amit valaki a háttérben lejegyzetelt, és már a saját műveként adta tovább. De miért akart volna bárki is álnéven írni, hisz csak szonettekről és színházi darabokról van szó? Az ilyet miért kell letagadni, miért ne lehetne bárkinek a saját nevén írnia? Az igazság az, hogy ekkora nagyon nemes emberek igaz, hogy hetente jártak színházba és rendszeresen támogatták is a színházak működését, viszont ez teljes mértékben elképzelhetetlen volt akkoriban, hogy egy nemes ember, egy arisztokrata lesüllyedjen arra a szintre, hogy a népet szórakoztassa. Valahogy úgy gondolkodhattak akkoriban, abban az időben, hogy az emberek szórakoztatása az nem a nemesek, hanem mondjuk az udvari bolondok feladata, és mint tudjuk, az udvari bolondok sosem lesznek nemesek, és fordítva. Valahogy ezt így kell elképzelni, és képzeljük csak el, hogy milyen hangja lett volna annak, hogy ha egy olyan ember szórakoztatja a népet, és egy olyan ember áll a színpadra, akire felnéznek, és aki gyakorlatilag a várost irányítja. A nemesek csak szórakozni jártak a színházakba, és nem előadni. Valamint azt sem szabad elfelejteni, hogy az ilyen színházi művekben gyakran politikai célzások, viccek, kifigurázások is megjelentek. Ezt egy arisztokrata nem engedhette meg magának, és az sem, hogy a nevét megemlítsék egy ilyen színdarabban, mint a színdarab szerzője. Ez valljuk be, hogy teljesen érthető. Nem fogom mind a közel 100 embert felsorolni, akik számításba jöhetnek Shakespeare valódi személyiségét illetően. Először is egy olyan személlyel kezdeném a sort, akinek a munkái, mint mondtam, a mesterséges intelligencia szerint hasonlóságot mutatnak William Shakespeare munkáival. Christopher Marlowe-ról annyit kell tudni, hogy a titkosszolgálatnak dolgozott, szabadidejében drámákat írt, majd egyszer csak szintén egy kocsmai csetepatéban 29 évesen meghalt. A halálának körülményei máig tisztázatlanok, nem volt temetés, nincs sírhely, csak úgy meghalt és kész, senki sem tud róla semmit. Ami érdekes az, hogy azután kezdenek megjelenni William Shakespeare művei, miután Marlowe a kocsmai verekedésben meghalt. Egyesek szerint elképzelhető, hogy Marlowe megszervezte a halálát, mert amúgy elég sok embernek tartozott és állítólag pénzt is hamisított, szóval megszervezte a halálát, és élet hátralévő részében azt csinálta, amit szeret, olvasott, művelődött és annyit írt, amennyit csak tudott, majd William Shakespeare álnéven kiadatta a műveit. Aki viszont az egyik legvalószínűbb, az Edward de Vere, egy angol nemes ember, Oxford 17. grófja. Ugyanis amíg Christopher Marlowe esetében csak a mesterséges intelligencia mutat egyezést, addig Edwardnál kis túlzással majdnem minden stimmel. És még mielőtt el nem felejtem, a videó elején említett film pontosan erről szól. Visszatérve, köztudott, legalábbis az életrajz szerint, Shakespeare sosem járt Itáliában. Ennek ellenére a művei nagy része Itáliában játszódik. Shakespeare miért választja Itáliát a műveinek főhelyszínéül, ha amúgy ő maga sosem járt ott? És itt jön a képbe Edward de Vere, aki elég sokszor utazgatott a nagyvilágban, köztük természetesen Itáliába is, sőt, nagyon is imádta Itáliát. Nem mellesleg mindemellett beszélt franciául, beszélt latinul, és az íráshoz is volt érzéke, ugyanis elég sok verset írt. Életútja több ponton is egyezik Shakespeare-ével, Edwardnak is 3 gyermeke született, és szintúgy, mint Shakespeare, ő is elvesztette az egyik fiát. De ami a legfurcsább, hogy Edward pont akkor hagyta abba az írást, amikor Shakespeare első művei megjelentek. Valljuk be, hogy ez elég nagy véletlen egybeesés. Ami viszont ellentmond ennek a teóriának, hogy Edward de Vere 1604-ben meghal, viszont még jóval ezután is jelennek meg művek William Shakespeare néven. Bár egyesek szerint ez semmire sem bizonyíték, hisz simán lehet, hogy előre megbeszélte valakivel, hogyha történne vele valami, akkor legyenek olyan szívesek és adják ki, amíg meg nem jelent műveit, továbbra is Shakespeare álnéven. És még azt is hozzátenném, hogy azért is Edward neve merült fel a legtöbbször, mert egy arisztokratáról, egy nagyon nemes emberről beszélünk, és mint mondtam, a nemes emberek nem engedhették meg maguknak,
hogy a nevük a színházzal fonódjon össze. Még egy valakit muszáj, hogy kiemeljek a sorból, mégpedig Francis Bacont. Nagyrészt róla is elképzelhető, hogy álnéven tevékenykedett, ő is egy nagyon nemes és egyben nagyon okos ember volt. Műveiben többször is megemlíti saját magát amolyan önsajnálatból, hogy nagyon sajnálja, hogy költői tehetségét sajnos sosem mutathatja meg senkinek, sajnos úgy kell élni az életét, hogy senki sem tudhat arról, hogy milyen nagy költő lakozik benne. Mindemellett azt is tudni kell, hogy ebben az időben valamiért fontos volt a költőknek, hogy a műveikben a szülővárosokat is megjelenítsék. E tekintetben érdekes, hogy Shakespeare szülővárosa egyetlen egyszer sem szerepel a Shakespeare művekben, amíg Bacon szülővárosa sokkal többször. Személyes véleményem szerint Bacon személye sokkal közelebb áll a rejtélyhez, mint azt első ránézésre és az eddig elmondottak alapján azt gondolnánk. Ugyanis előkerült egy kis jegyzetfüzet Bacon tollából, ami tele volt olyan kifejezésekkel, szófordulatokkal, amiket korábban Shakespeare-en kívül senki más nem használt. És ami szerintem az egyik legérdekesebb Bacon tekintetében, az az, hogy Baconnek volt egy nagyon jó barátja, mondjuk ki szerelme, Toby Matthew. Ők ketten csak úgy hivatkoznak egymásra, mint egymás másik felére. Szóval ez a Toby Matthew szó szerint azt írja az egyik levelében, hogy Bacon munkásságát egy másik néven ismeri az egész világ. És szó szerint megemlít pár Shakespeare művet, amit a levél szerint nem más, mint Francis Bacon írt. Azért is szeretem az ilyesfajta rejtélyeket, mert egy idő után már olyannyira bele tudok gabajodni az ilyen ügyekbe, hogy úgy vagyok vele, hogy inkább szétvágom magam körül a gombolyagot, csak azért, hogy szabaduljak a hogyan és a miért kérdésektől. És annak érdekében, hogy ezzel most én ne legyek egyedül, szeretnék még pár mondatot hozzáfűzni a rejtélyhez, ami amúgy sokak szerint sosem volt rejtély, sosem lesz az, mert Shakespeare műveit nem más, mint maga Shakespeare írta. Igen, ez is egy lehetséges magyarázat, viszont olyan nagy a homály körülötte, és olyan magas volt a szókincse, hogy nehéz elképzelni, hogy a műveket csak egyedül írta. Egy nagyon művelt ember is kb. 6000 szót használ. Na jó, legyen ez a szám a nagyon nagy művelteknél mondjuk 10 000. Shakespeare esetében ez a szám 30 000, úgyhogy egy kisváros iskolájában tanult, és 6 osztályt végzett, nem járt sehová, akkoriban nem volt internet, nem voltak könyvei, ezt mégis hogyan sikerült így összehoznia? Shakespeare-nek vannak olyan színdarabjai, amelyek olyan hosszúak, hogy akarva akaratlanul is a rendezőnek ki kell vágni belőle dialógusokat, annak érdekében, hogy a színészek is, persze a nézők is végigbírják ülni az előadást. Egyes művei olyan hosszúak, hogy még ahhoz is nagy erő kell, hogy azt felolvassuk, nemhogy mindezt még a színészek meg is tanulják. És mindezt persze Shakespeare-nek le is kellett írni akkoriban ugye még egy lúttollal. Azt sem lehet tudni, hogy Shakespeare-nek honnan volt annyi pénze, hogy megvegye a város egyik legnagyobb ingatlanát, mindezt úgy, hogy csak egy színházban dolgozott, hisz köztudott, hogy akkoriban csak az írásból nem lehetett csak megélni. Magyarul úgy voltak hatalmas kiadásai, hogy alig volt bevétele. És az is igaz, hogy részben színház tulajdonos is volt, de a számítások szerint neki akkor sem tehetett volna a város második legnagyobb házára, és ezen kívül több másik ingatlanra csupán abból, hogy részesedése volt egy színházban, és néha-néha fellépett a színpadon. Egyes elméletek szerint valaki elég komoly összegeket fizetett Williamnek csak azért, hogy az ő nevét felhasználhassa, és az ő nevén kiadhassa vele a saját műveit. Néhány szó az aláírásokról. Egyesek szerint és igazából azok alapján, amit ezen a képen látunk, az szűrhető le, hogy William Shakespeare félanalfabéta volt. Afelől senkinek sincs kétség, hogy tudott olvasni, hisz az olvasásra ugye szüksége volt a színpadon, valahogy meg kellett tanulni a színpadi szerepeket. Viszont az aláírásai azt bizonyítják, vagy bizonyíthatják, hogy az írás az nem nagyon ment neki. Egy olyan embernek, aki minden idejét, és ezt szó szerint kell érteni, aki minden idejét az írásnak szentelte, nem írhatott így. De persze az is lehet, hogy titokban diszgráfiában szenvedett, de az sem zárható ki, hogy az írás tudatlansága főként az iskolázatlanságának volt köszönhető. A szemfülesek észrevették, hogy nem hiába volt az előfelsorolt 3 személy között 2 meleg fickó, sőt, mint ugye mondtam, utólag már Shakespeare-ről is kiderült, hogy egyes szonetteit már bizony férfiakhoz írta, és azért is tereltem erre az útra a témát, mert az sem zárható ki, sőt az én részemről az sem teljesen elképzelhetetlen, hogy Shakespeare művei mögött nem egy férfi, hanem mondjuk egy nő állt. John Hudson szerint ez a nő nem más, mint Amelia Bassano Lanier, egy olasz zsidó költőnő, akinek a művei elég sok hasonlóságot mutatnak Shakespeare műveivel. Hudson véleménye szerint a két szerző műveinek nyelvezete, szóhasználata elég nagy százalékban stimmel. Mint mondtam, én ezt az eredményt sem zárnám ki a végső megoldások közül, hisz akkoriban egy nő nem keresette a kenyerét egy olyan szakmában, amit a férfiakénak tulajdonítottak. Ha egy nő akkoriban
írással szeretett volna foglalkozni, akkor nagy valószínűséggel egy férfi név mögé kellett bújnia azért, hogy elfogadják és ne nézzék ki. Nem mellesleg akkoriban elég sok férfi íróról is kiderült, hogy amúgy a színpadi műveit, drámáit a feleségétől szerezte, mert egyszerűen képtelen volt beleképzelni magát egy nő testébe, és a szerepet egy nő szemszögéből megírni. És ugyanez a helyzet a Shakespeare művekkel is. A mester művei mindig a drámát, a kapcsolatokat, a konfliktusokat helyezik előtérbe, egyes részek olyanok, mintha nem egy férfi, hanem mintha egy nő írta volna. Persze lehet azt mondani, hogy mindez a szexuális irányultság számlájára írható, viszont egy embernek nagyon nehéz a másik nem agyával gondolkodnia, főleg ilyen kifinomultsággal, mint azt, ahogy Shakespeare is tette. Egyes művei olyanok, mintha tényleg többen nők és férfiak együtt írták volna, mert egyszerűen hihetetlen az, hogy tudhatott egy férfi, vagy ez esetben egy nő ilyen precizitással a másik nem agyával gondolkodni. Ha valóban egy nő állna a Shakespeare munkák mögött, az megmagyarázna, hogy a mester miért került annyira a nyilvánosságot, miért került annyira a sikert, és miért került azt, hogy őt körbe rajongják. Hisz ha tegyük fel, valóban egy férfi állt volna a művek mögött, akkor ő biztos, hogy addig ütötte volna a vasat, amíg forró, és a lehető összes pénzt kifacsarta volna a saját munkáiból. Ellentétben egy nővel, akinek a műveire valószínűleg az elfogultság rányomta volna a bélyeget, és soha nem ért volna olyan sikereket a saját nevén, a saját arcával, mint azt a William Shakespeare álnével tette. Még annyit hozzátennék, amit még elfelejtettem, hogy elvileg a Globe Színház leégésekor odavesztek a mester kéziratai. Hát nem mondjam, hogy ez számomra elég elképzelhetetlen, hogy volt 6 darab aláírás, és minden más a Globe Színház raktárában volt. És muszáj, hogy ismét kihangsúlyozzam, még mindig egy olyan emberről beszélünk, aki minden percét az írással töltötte. Ha talán majd egyszer minden kéziratot, ami csak létezik a világtörténelemben, digitalizálnak, és ráeresztik a mesterséges intelligenciát, akkor szerintem kiderülne, hogy a mesternek voltak még más kéziratai is, mert egyszerűen nem tudom elhinni, hogy a drámákon és a szonetteken kívül, amit mint tudjuk a Globe Színház raktárában tartott, ezeken kívül nem írt semmi mást. Se egy levelet, se egy naplót, se egy apró kis jegyzetet, ez számomra hihetetlen. Ami pedig a sírhelyét illeti, érdekesnek találom elmondani, és igaz, hogy több mint 400 év alatt hivatalosan senki sem nyúlt a sírhoz, viszont a modern radarvizsgálatok kimutatták, és ezt nemrég egy régész le is nyilatkozta, hogy nem úgy találták meg Shakespeare nyughelyét, mint azt ők szerették volna, ugyanis úgy néz ki, hogy hiányzik a koponyája. A nyomok szerint olyan, mintha valaki egyszer kiásta volna a sírt, ellopta volna a koponyát, és újra visszaásta volna a sírt valamikor a 18. században. Ami, ha nem mondjam, hogy csak még több kérdést fogalmaz meg bennem, de miért kellett volna akkoriban bárkinek is William Shakespeare koponyája? Mit kezd vele? Persze, ha csak nem a valóság felítése volt a célja, ami ugyebár még több kérdést vett fel a témában. Köszönöm szépen mindenkinek a figyelmet, szerintem ez egy nagyon izgalmas téma volt, és tényleg még nagyon sok ága van a sztorinak. Én úgy voltam vele az elején, hogy ezt a témát én darabokra szedem, majd később rájöttem, hogy ez nekem túl nagy falat. Ennek ellenére én tényleg nagy áhítattal írtam le videó minden sorát, amit nagyon szépen köszönöm, hogy idáig kísértetek. Még egyszer köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!